Na nézzük meg, hogy mit hiszünk a magyarságunkról. Nem tudom, tudják-e, hogy van két nép a bolygón, amely nem nép. Tehát van két nép, amely nem nép. Tehát nem nemzet. Nem tudom, ezt tudták-e? Az egyik a zsidó, az nem nemzet, az egy vallás. Van egy másik, az pedig a magyar. Nem tudom, tudták-e? Tehát a magyar az nem egy nép, hanem egy vallás. Tehát ugyanúgy, mint a zsidó az egy vallás, a magyar az egy vallás. Nem tudom, tudták-e? És akkor hogy lettünk mi népek? Tudják, hogy hogy lettünk népek? Tehát nép, hogy lett a magyar? Úgy lett a magyar nép, hogy volt 170-ben, tehát Krisztus után 170-ben egy törzs, amelynek a törzsfőnökének lett egy gyereke, és illetve ez még 170 előtt volt egy pár évvel. Tehát lett egy gyereke, és ezt a törzsfőt, ezt magyarnak hívták, ez volt a neve, hogy magyar. Tehát ugye Magyarországon is élnek, meg világban is élnek olyan emberek, akit mit tudom én, Magyar Istvánnak hívnak. Na hát ő is, neki az volt a neve, hogy magyar. Na most ez a törzsfő, nem tudom, tudják-e, hogy hogy lehetett valaki a múltban, az eleink, hogy lehetett valaki vezető? Hát nem úgy, hogy vagyoni alapon. Úgy nem lehetett vezető senki. Tehát hogy lehetett valaki például törzsfőnök? Törzsfőnök úgy lehetett valaki, hogyha már gyerekkorában, kisgyerekkorában a képességei miatt elvitték a szülőktől, külön tanították, olyan emberek tanították, akik tanítók voltak, és ezek a tanítók, ezek figyeltek arra, hogy ne legyenek a gyereknek negatív érzelmei, ne legyenek a gyereknek fájdalmai, ezáltal ezek az embereknek nem lettek negatív múltbéli emlékképei, ami megrontja mindnyájunk életét, tehát nekik nem volt. Ezek az embereket versenyeztették, nem számít, hogy fiú vagy lány volt, két dolog számított, a tudásuk és a fizikai képességük, és amelyiknek a legmagasabb szintű volt a tudása és a fizikai képessége, az lehetett a jövőbeni törzsfő. Nyilván számított, hogy kinek milyen szüleje van természetesen, hogy mit hozott a szülők alapján. No, nézzük tovább ezt a kérdést. És ennek a törzsfőnek, Hun törzsről beszélünk, Hun törzs, nem magyar törzsről, Hun törzs, ennek a Hun törzs főnek lett ez a magyar nevezetű gyereke, és ez a magyar nevezetű gyerek, ez igen jó képességű volt, ezért külön vették, tanították, stb. Stb. Tehát nem a szülei nevelték, és ennek a magyar nevezetű törzs, tehát gyereknek szintén nagyon jó képességei lettek, mint az apjának, és amikor felnőtté vált, ő létrehozott egy
másik törzset. Tehát kivált abból a törzsből, amit az apja vitt, és létrehozott egy másik törzset. Na ez volt 170-ben. És ez a magyar nevezetű törzs alapító, az régen úgy működött, hogy ha mondjuk volt egy magyar nevezetű törzsfőnök, akkor azt kezdték mondani a környékbeliek, tehát úgy kezdték elnevezni a törzset, ahogy a törzsfőt hívták. Világos ez? Nem a törzsbéliek nevezték magukat így, hanem a környékbeliek kezdték el úgy nevezni, ahogy a törzsfőt hívták. Mivel magyarnak hívták a törzsfőt, ezért elkezdték arra a törzsre azt mondani, hogy magyarok. És így alakult ki a magyar, mint népcsoport. De nézzük meg akkor egy kicsit jobban, hogy mi is az a magyar. Jó? Ez egy nagyon régi elnevezés, a magból és az úrból származik. Tehát ebből a két szóból. Mag és úr. Tehát a magból és az úr szóból, ebből a kettőnek a... Azokat hívták magúrnak, aki az ősi tudás tudói voltak. Az ősi tudás az egyisten hit volt. Az egyisten hit nem a mai értelmezésű egyisten hit. Az egyisten hit azt jelenti, hogy önnek van egy istene. Tehát önnek van egy istene. Nem 2, nem 3, nem 5, nem 10, egy. Nem a víznek van istene, vagy a tengereknek van istene, meg a szerelemnek, meg a satöbbinek, hanem önnek. Ez nem vallás volt, mert akkor a bolygón nem létezett olyan, hogy vallás. Ez hit volt, ezt úgy hívják, hogy egy Isten hit. A hit az egy kicsit magasabb, mint a vallás. Tehát ezek az emberek, akik ezt a hitet képviselték, azt magúrnak nevezték. Nem tudom, tudják-e, hogy mi honnan származunk, magyarok? A hunoktól. A sumérok is hunok voltak, a szkíták is hunok voltak. Mi is hunok voltunk. Tehát ugye a magyar az egy hun törzs, most már tudjuk. De ugyanúgy hun törzs a székely, a palóc, a kun, stb. Stb. Ez mind külön hun törzs. A hunok nagy része egy nyelven beszélt, az ősi nyelven, és rovás írással írtak. Tehát rótták, nem írtak, hanem rótták, és balról jobbra bal kézzel rótták a betűket. Oké? Tehát bal kézzel. Akkor a balkezesség honnan ered? Megnézzük a magyar gyerekek nagy részét, bal kézzel kezd el fogni dolgokat, és nem jobbal. Nem fura? Csak utána átnevelik, hogy a szép kezeddel fogjad, azt a másik meg suta lesz, mert mindig rákényszerítik. No szóval a lényeg az, hogy a hunok bal kézzel vívtak is, balkezesek voltak. Tehát ő most jobbkezes, akkor ne csodálkozzon, hogy jobbkezes, mert rákényszerítették, hogy jobbkezes legyen. Mert ugye ez egy jobbkezes világ, amiben élünk. No szóval nézzük tovább. A hunok
volt egy világküldetése. Hát honnan származik ez a világküldetés? Onnan származik, hát egy kicsit visszább kellene menni elbeszélésbe. Mi teremtett lények vagyunk, mint minden más lény ezen a bolygón. Teremtett lények vagyunk. Tehát nincs olyan, hogy van olyan, hogy evolúció, az azt jelenti, hogy tehát egy teremtett lény alkalmazkodik a környezetéhez. Na ez az evolúció. Tehát több ezer év kellett, hogy az emberiség elinduljon a saját lábán és tudjon élni saját maga. És addig rendszeresen jöttek ide a teremtőink. Rendszeresen lejöttek a bolygóra. Mivel? Űrszekerekkel, ezt úgy hívták. Amit lehetnek mondani űrhajónak. És egyik esetben itt maradtak a teremtők. Miért? Mert bedöglött az űrhajó és nem volt alkatrész. Hogy döglött be? Úgy döglött be, hogy véletlenül egy hegynek ütközött. És nem tudták megjavítani. És pont a hunok között volt ez. És itt maradt valami 7 űrhajós. De valami ilyen, most pontosan, de valami ilyesmi, utána tudok nézni. Azért mindent nem jegyeztem meg. Na szóval lényeg, de valami ilyesmi szám. Itt maradtak, és elkezdték a környezetükben lévő embereket, akik elég alacsony szinten voltak, például nem tudtak igazából vadászni, nem tudtak igazából termelni, elkezdték tanítani őket. Ez nem most volt, sok-sok ezer évvel ezelőtt. Például nem tudták a vasat használni, elkezdték nekik tanítani az alapokat. Elkezdték az egyistenítet tanítani, mert megették a hullákat, például ilyenek, és azt adták ki nekik ezek a teremtőink, hogy innentől kezdve az a küldetésetek, hogy a magasabb szintű tudást juttassátok el az emberiség számára. Ez konkrétan egy szigeten volt, nem egy kis sziget, egy kontinens méretű sziget, ami azóta elsüllyedt egyébként, és az volt a küldetésük, hogy megtanítottak például hajóépítést, stb. Stb. Mivel ezek a teremtőink nem addig éltek, mint az akkori emberek, amelyik olyan 30 évig éltek max, hanem ezek több száz évig éltek. És akközt a legidősebb egy nő volt, vagy mármint úgy legidősebb, leghosszabb életű, az egy nő volt, akit úgy hívtak, hogy Anyahita, és legtovább ő tanította a népeket, mármint az ott lévő nem népeket, hanem a hunokat, ő tanította, és ezért leginkább a bolygón erre a hölgyre emlékeznek a legjobban, és ha ábrázolják ezt a hölgyet, akkor béna lábúnak ábrázolják, és ducinak ábrázolják, mert ilyen volt. Tehát ugye az volt a baja, hogy egy idő után már nem tudott járni. Például Máltán voltunk, ott konkrét szobrok vannak így ábrázolva. Hoztunk is haza. És ugye mi közünk Máltához? Nem tudom, tudják-e, hogy Málta az hány sziget? Az 3 sziget, nem egy. Mindig azt tudtuk, hogy egy sziget, a fenét. 3 sziget Málta, 3 szigetből áll. Van egy fősziget, meg 2 kisebb. És milyen érdekes, a tenger szétmálta. Vajon akkor miért nevezhetik Máltának? Mert a tenger szétmálta.
Kost miért nevezik Kosnak? Mert Kos alakú a sziget. Kos sziget Görögországban voltunk, ott is. Hogy voltunk ezeken? PPH-s vezetőképzőn, azt azért hozzátenném. Tehát nem, PPH fizette mindenkinek. No szóval a lényeg az, hogy meg lett nekik tanítva azt, amit meg lehetett ott tanítani, nyilván lépésről lépésre, és most tanultunk róla, hogy nem szabad hirtelen rázúdítani az emberekre a tudást. Lépésről lépésre kell haladni. Nem szabad tehát egyszerre mindent rázúdítani, mert nem lesz képes megérteni. Megértési problémája lesz annak, aki hirtelen túl sokat akar tudni. Na most, ugye ők is hát nem tudtak minden tudást átvenni, hát lépésről lépésre, amit át kellett adni, azt megkapták, és az lett a küldetése a hunoknak, hogy széledjenek szét a bolygón, és vigyék el a magasabb rendű tudást. Na most nézzük meg, hova széledtek szét. Szétszéledtek Egyiptom környékére, tehát a közel-keletre. Szétszéledtek India környékére, tehát ott mentek a tenger. Szétszéledtek Amerikába, Észak-Dél és Közép-Amerikába. Szétszéledtek a Kárpát-medencébe, tehát nem csak Egyiptom, hanem Irak térségébe szétszéledtek. Szétszéledtek Afrika déli részére, Madagaszkár környékére, ott van Madagaszkár, ott van benne, hogy magyar, tehát szétszéledtek. És tanították, nem háborúztak, tanították a népeket, a többieket magasabb szintű tudásra, és ez lett a világ küldetése a hunoknak. Na most a hunoknak több törzse volt, ugye az egyik törzs a magyar, tehát ilyen törzsek voltak, hogy Palóc, Székely, például olyan, hogy Japán. Nem japánnak hívták, de a japánok hunok, a koreaiak hunok. Nem tisztán hunok, de van bennük hun. Amit a világ tart, tehát amit a világ mond, az az, hogy a közvetlen leszármazottak itt élnek a Kárpát-medencébe. Így van, nem csak, mert vannak például hunzák fönn az Uralban, és még sok helyen vannak még hunok, de a közvetlen leszármazottakat mink úgy tartják nyilván a világban, hogy mi vagyunk a hunok közvetlen leszármazottjai. Nem véletlen, hogyha bekapcsolja a számítógépet, mi lesz kiírva alul ott? Hú. Így van, a hú lesz kiírva. És mi mindenütt, például azt elmegy külföldre és azt mondja, hogy magyar, nem tudják mi az, de azt mondja, hogy hungary, azt tudják. Tehát hogyha kifejezi azt, hogy hun, hogy ön hun, akkor azt mindenütt tudják. Ezt kiteszteltük, mert nagyon sok helyen voltunk már, és ez mindenütt működött. A magyart nem értik, de azt, hogy hun, azt értik. Tehát ha a hunoknak és mi leszármazottjainknak az volt a világ küldetésük a hunoknak, hogy elvigyenek egy magasabb szintű tudást az emberiség számára, akkor vajon most mi a küldetésük? Bizonyám. Tehát nincs olyan, hogy megváltozik valami ezen a téren. Mondok egy dolgot. Volt egy olyan, hogy 24 hun törzs szövetsége. 24 hun törzs.
Ez gyakorlatilag mondhatjuk azt, hogy 24 hun nép volt. Például ilyenek voltak benne, hogy mongolok. Na most ez a 24 hun törzs vérszerződést kötött arra, hogy soha, amíg a világ, nem bontják föl ezt a törzsszövetséget. És az a törzs, amelyik ezt felbontja, 1000 éves átok sújtja. Ez volt konkrétan a vérszerződés. Nem a 7 törzsnek a vérszerződése, lehet, hogy annak is volt, hanem ennek a 24 törzsnek. Tehát nem a 7 törzsről beszélek, azt mondja, hogy mindegy, a vezéreket azt tudom fejből, Álmos elő Dontkon Tassúba tövötöm, tehát azokat tudom, de most a 7 törzs tudom, mert Kér, Keszi, Kürtgyarmat, stb., de most a 7-re gondolkodnom kellene. Tehát most nem erről a 7-ről beszélek, hanem a 24. Ez több ezer évvel ezelőtt lett kötve ez a 24 hun törzs szövetség és a vérszerződés, és a magyar, tehát mi felbontottuk ezt a szerződést. Méghozzá Istvánnal. Istvánnal bontottuk fel. Tehát István fölbontotta ezt a szerződést. Kivált ebből a szövetségből, és lepaktált a római pápával. Na és akkor csodálkozzunk rajta, hogy lett egy 1000 éves átok. Na most ugye nem tudják az okosok, hogy ez az átok tovább mente vagy sem. Tovább ment. Én tudom, hogy tovább ment. Ugyanis azért, mert kaptuk az 1000 éves átkot, mert felbontottuk a szerződést, és eladta István az országot. Igaz, hogy augusztus 20-án őt ünnepeljük, de attól a legnagyobb áruló a történelmünkben. Tehát eladta az országot a római pápának gyakorlatilag. Igen ám, de drága Antal Jóska miniszterelnökünk első tevékenysége volt, hogy eladta az országot. Ismét. Ezáltal tovább ment az átok. Nem egyre jobban élünk, nem? Egyre elégedetlenebbek vagyunk azzal, ahogy élünk, nem így van? Hát nyilván mindig tisztelt a kivételeknek, de ez sajnos így van, tömegesen, ha megnézzük, ez így van. Na most akkor innentől kezdve, mi vett véget ennek az átoknak? Ha beteljesítjük a küldetésünket, és nem azokkal fogunk össze, akik ősi ellenségeink. A magyarok, a hunoknak kik voltak az ősi ellenségeik? A germánok és a szlávok. Ősi ellenség. És mi mikkel fogtunk össze az elmúlt 100 évben? Pont az ősi ellenségeinkkel. Hát agyament dolog, hát komolyan mondom. Nem az ősi ellenséggel kell összefogni, hanem azokkal, akikkel régen is összefogtunk. A világon 400 millió hun van. Nem kis szám. Na velük kell összefogni. Például a törökök is hunok, a bolgárok is hunok. Például a lettek, az észtek, azok is hunok. A litvánok már nem, mert a szláv. Tehát a környékünkön is vannak hun származékok.
Tehát ugye gyorsan mondok népeket, ugye akkor mondtam már, Ázsiából mondtam 3-at, emlékeznek? Korea, Japán, Mongólia, így van. Tehát mint országok, most nem népeket mondok, nem nemzeteket mondok, hanem országokat mondok. És Európában is vannak országok, tehát megint nem népeket mondok, hanem országokat mondok, és mondtam egy jó párat innen. Egyébként az inkák, aztékok, hunok voltak. Hát de ők már nincsenek, tehát ővelük nem tudunk összefogni. De a világon, Amerikában is vannak törzsek, hun törzsek, így van. Szlávok. Szlávok vesznek meg, ugye germánok balról. Tehát körül szláv, mondjuk a románok azok nem szlávok, hanem azok ugye az más. Most nem szeretnék arról beszélni, hosszasabban kellene, hogy a románok azok honnan származnak. Tehát lényeg az, hogy ők nem szlávok. No, de hát északon ugye szláv, délen ugye a horvátok a szláv, szerbek szláv, ugye a szlovákok szláv, csehek szláv, lengyelek szláv, ukránok szláv, jó? Tehát ez körbe szlávok vannak. Tehát ősi ellenség a szláv, ősi ellenség, nem azt mondom, hogy ellenségesnek kell lenni. Mi volt a küldetésünk? Magasabb szintű tudást vigyünk el. Tehát most is ez a küldetésünk, hogy elvigyük az emberiség számára a magasabb szintű tudást.